Vajon mire kellhet ez az eszköz? Ugye elgondolkodtak Nem már tudom, ezen. nem egy sugárlövő. nem egy, tudod, ilyen diótörő, vagy nem is tudom, bármi Birx ilyesmi. kapitány kalandjainak a kicsinyített űrhajóban. Hát nem egészen, de ezt vendégeink elmondják, hogy pontosan mire kell. Itt van Dolly, szép jó reggelt, illetve Jó Béki reggelt. László, az Alternatív Orvos és Természetgyógyászati Egyesület elnöke. Jó reggelt kívánunk. Hát mire is kell ez az eszköz, hogy ha már ezzel Gyakorlatilag kezdtük? egy paradicsom prés, hogy igaz, igen. lebuktam. Na de hát várjatok, hát itt van a lényeg. Igen, tehát ez nem paradicsom, ez lesz. Ez nem paradicsom, Az ez buzafülé. életelixír. Ez az. Ez az. Én Miért szerintem mondják igen. ezt rá, hogy életelixír? Hát én a saját tapasztalataimat tudom elmondani, én 9 éve iszom, egyébként kóstoljátok meg. Csak Én egy már iciri- ittam, iciri- ismerem. Te már ismered, Én jó, már oké. ismerem. És akkor miért iszol belőle ilyen nehezen? Jó az íze? Na, kóstolj csak meg, nagyon Nem, finom. igen. Nem rossz, nem rossz. Nagyon Na, kicsit meggyőző édeség. vagy. Én csak azt Egy tudom kaparicsom elmondani, hogy én egy jobban örülök. bizonyos Furcsa szaga betegség miatt elkezdtem inni, és hát bizony elmúlt a megfázás jellegű betegség. Na mi van, nem ízlik? De, Isteni! De mondjuk bele lehet keverni egy Nem lehet grapefruitlébe, vagy nem kell valamiben, nem? belekeverni, ezt így kell meginni éjgyomorra, és hát én a saját dolgomat el tudom mondani, a gyerekkorom óta lévő fejfájásaim megszűntek, a gyulladások megszűntek, a gyomor problémáim megszűntek, a fémallergiám megszűnt, mellesleg lefogytam 16 kilót, Ez kisimult mind- az ez- arcom. ennek az egynek, lénynek miután köszönhető. semmit mást nem változtattam. Béki úr, Az azt Isten hadd ilyen hogy azért ez nem egy új dolog, tehát azért ez már egy jó ideje létezik. Most mégis újra előkerült. A természet rendjéhez illik néha visszakanyarodni, mert nagyon eltávolodtunk tőle, és ősi gabona búza. Az előző műsorban láttuk a gabona szemek kitűnő felhasználását. Na most Hagivara professzor, egy japán professzor vizsgálta körülbelül az elmúlt 15-20 évben a gabonafélék levének az élettani hatását, árpalé, búzalé, és megállapította, hogy komplex élettani hatása van, tehát amit a tisztelt művésznő elmondott, gyakorlatilag ezek mind hiteles dolgok, mert a szervezetbe a rendterápiát segíti elő. Hát hosszú lenne most elmagyarázni azokat az élettani folyamatokat, amiből Tehát nem véletlen, hogy azon a másodpercenként is több környéken is millió azért van. elég sokáig élnek az emberek. Persze, tehát tulajdonképpen, hogyha élő, nyers növényi leveket tiszta állapotban éjgyomorra kortyolunk, akkor ezek felszívódnak és egy csomó hiánybetegséget pótolnak, vitaminokat, makroelemeket, mikroelemeket, savlúg egyensúlyt helyre teszik, egy csomó növényi enzim És bejut ezt az bármeddig emberbe. lehet fogyasztani, vagy kóraszerűen Hogyne, inkább? kúraszerűen is és folyamatosan. Kúraszerűen, hogyha valaki hozzáértő megmondja, hogy milyen növénynek a levét, itt a búza természetesen az első helyek egyikét foglalja el, és utána pedig egy úgynevezett föntartó adagot, amikor az ember úgy érzi, hogy na most már átúztam a folyót, tehát most már túl vagyok a nehezén, nem gyógyításról van szó nincs arról, hanem rendterápiáról, a szervezet belső állapotának a helyreállításáról. Abban van némi igazság, hogy esetleg a daganatos megbetegedéseket, nem mondom, hogy gyógyíthatja, mert egyelőre még nem fedezték fel Isten igazából annak az a gyógyszerét, de segíthet a gyógyulásban, vagy a megelőző... Talán inkább az immunrendszer szakaszban. megerősítésében. Talán igen, inkább jó fele tetszik gondolkozni, inkább úgy mondanánk, hogyha a szervezet belső rendje önmagához képest jobb állapotba kerül, akkor betegségtől függetlenül, tehát ez nem betegség specifikus, hanem inkább úgy mondjuk a szervezet általános állapotának jobbítását szolgálja, tehát így összességében lelkileg és testileg segítséget nyújt az embernek, hogy jó fele induljon. Dolly, te ezt személyesen is megtapasztaltad, ha jól tudom, vagy legalábbis a környezetedben. Hát igen, nagyon sok. Én tudok mondani olyat egy fodrász barátom, akinek hát vérrákja van, és azt mondta, hogy hát ő bizony már évek óta issza a búzafüvet, és hát így a búzafű friss levével naponta, mit tudom én, mennyit iszük, és így eldolgozgat. Tehát gyakorlatilag szinten tartja őt, de mondhatnám azt is, hogy jelen pillanatban van egy daganatos kutyusom, akit januárban már meg kellett volna, hogy halljon. Most ővele is itatom a búzafüvet, ez egy gyors lefolyású valami volt, 2 hetet jósoltak neki, most május vége van, és vidáman élünk. Nem mondom azt, hogy tökéletesen, de, Nyilván, de nyilván. az De akkor ő szinten tartja valamire. hogy mondjam, tehát futkároz, aránylag futkároz, ugat, jól És érzi praktikusan magát. hogy lehet ezt otthon elkészíteni? Vagy hogy juttatok én ehhez hozzá? Ez itt a maga búzafű.
Igen. Ugye? Ezt általában az ember mondjuk biopiacon, ökopiacon, vagy bioboltokban. Vagy vett magának búzát. magának. Tehát otthon is nagyon termelés. strappás. Termesztett Én kipróbáltam, de nagyon strappás. Mert vagy megpenészedet, mert túl ocsolt, vagy megpeneszedett, vagy elszáradt. Szóval nem volt egy egyszerű dolog. És akkor utána, minden nap annyit éjgyomorra kiprésel az ember, amennyit megiszik. Tehát egy egyszerű Körülbelül paradicsom ez, vacsora. amit így most itt összefogok, Igen. ez körülbelül egy evőkanálnyi lé. Ez csak egy evőkanyar? Ez egy Akkor evőkanálnyi. ez rengeteg kellett, gondolom én. Hát, És már kortyoltunk is belőle. Igen. Akkor ez egy Tehát strappás meló, még magát a levet is elkészíteni. Ez így Mennyivel van, és- korábban kelsz ezért reggel? Hát mondjuk most annyit csaltam, hogy régebben, amíg még kevesebbet ittam, addig még ebben a készülékkel csináltam, de azóta beszereztem egy olyat, amelyikbe csak így berakom a füvet, és kijön a lé. Tehát lényegesen könnyebben van, Ezek de... olyan, mint ez a narancs? Nem olyan, mert ez egy lassan tekeredő, kifejezetten ilyen biocucokra való elektromos készülék, és az nem melegíti fel a búzafüvet, és ezért minden értékes anyag benne marad. Dori, nagyon szépen köszönjük Béki úrnak, és nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek, megmutattátok, és hát egyáltalán, hogy elmondtad, hogy milyen tapasztalataid vannak ezzel kapcsolatban. Ajánljuk akkor mindenkinek, ahogy egyébként minden zöldséget, ahogy azt mondja Béki úr, frissen, kifacsarva reggel, frissen fogyasztva.